Kőpapírolló. Madison Square Garden! Jajjajjajjajjajjaj. Na kérem szépen, Spike Lee a házban, az összes denveri celeb Eric Cartman. Ezt megnyertük. Kinek hallgat ránk? Hoppá! Beköszöntünk! Kezdődik a fasz! Semmi. Az semmi. Visszajátszás! Visszajátszás volt Spori! Hát rögtön kezdjük megfújni a hazai pályát! Oh. Oh! Iman Shumpert! Taktikám ebben a támadásban az, hogy nem adom el a labdát. Az igen. Azt hallottam Popovicstól, hogy sokkal könnyebb kosarakodni, hogy nem adod el a labdát. Dob már, öcsém! Dagadt! Fész! Nézzek, Miller fut. Nem, Miller fut turbóval. Nincs változás. Az igen, 1-5-ben. Új szerződésre hajtunk. Innen is! Hey! Hoppá, Gálló, hova dobálsz? Szívesen vállalnám magamra ezt a blokkot, de ezt a... Nem te volt? Nem, a gép nyomta. Én nem voltam foglalkozva a gombok memorizálásával. Szotyi van, dobálunk. Egy esélyem volt a minőségi védekezésre. Hogyha zónázom, ez nem jön be. Eszed ki! Ramondris! Fejeli a gyűrűt. Jól van. Elállítottuk a vérzést. Időt kérünk. Majd játszunk, hogy visszavágunk. Szép tempó. Pattogtat a puffi. Jön a duplázás, összezavarodás, kihagyás. J.R. Money! 19-11. 1/4 után. És mindjárt meghallgatjuk a vendégek vezetőedzőjét. Mester, mi volt a gond az első negyedben? A csapat védekezése elég porózus volt az elején. Igen, nagyon bölcsen úgy gondoltam, hogy egy zónával fogunk felállni a triplát legendásan rosszat dobó New York ellen, ezt hiszem 3-3-assal büntették. Átálltunk emberfogásra, ez már tisztességesebbnek bizonyult, a támadásunk viszont nagyon sok eladott labdával párosul, és egyébként nem tudunk mit kezdeni azzal, hogy borzasztóan lassúak és lomhák vagyunk Lawson kiesése miatt, azzal, hogy Millerrel kéne megoldanunk, ezért egy-két parádés cserének köszönhetően most Brewert játszhatom irányítóval, egy kicsit felpörgessem a tempót. Na, kezdődik a második negyed, nem kényelmesedhetünk el. Ez mindenkit vissza. 8 pont elég nem elég. Ne aggódj! Prigionival támadok.
Picsoni és Kid! Valaki, és Camby! Valaki szóljon, hogy hozzák be az öltöző folyosóra a defibrillátort. Azt hiszem, ezt alul kerülném, yes. Prigioni. A Buenos Aires-i hentes. De kiürült a palánk alatti terület. Javale, hova mentél el? Hoppá! Ez meglepett. Emeled azonnal büntet? Hú, de vagy gondok vannak. Na, Ez a biztos. Azt a betyárját. Idő! azt se tudom ki kivel van. A vágóra pontos időn kívül semmit nem tudok. Jajaj! Hazudik! Hát hazudik! Felugrottam előtte blokkol és szándékkal. Előre meg fontos. Ennyi! Funyé! Szuper irányítom! Semmi. Jaj! Az semmi. Egy Most Pure tovább Anthony! hoztam meg. Szatyi Matyi! Ez de Anthony volt tényleg. Defense! Defense! Dupla, az már! Nem. Nem fog. Nem De fog. nem a felé oda passzolott ennek a testvére. Hát az lejárt. 33-28. Több volt ebben. A labdánk volt az egyenlítésre, és aztán elmonikáztam a passzolást. Ennyi, önző játék, 0 pattanó, 2 asszist, csak a saját statra fajt. Meg a szerző.